Köszöntelek újra, kedves barátaim, az Erdély történetéről szóló sorozatomban. Ma folytatjuk az erdélyi forradalom, tehát az Erdélyben lefolyó magyarországi forradalom és szabadságharc történetét a második résszel. Ebben a részben az utolsó erdélyi rendi országgyűlés, az unió és a jobbágy felszabadítást boncogassuk. Tehát, miközben a Magyar Országgyűlés már áprilisban megszavazta a forradalmi törvényeket, és az uralkodó is szentesítette azokat, addig Erdélyben a helyzet egyre bonyolultabbá vált. Ugyanis a jobbágyság, amelyik inkább román többségű volt, megtagadta a robot és egyéb hűbéri szolgáltatások elvégzését. Vitatott tulajdonú föld, legelő és erdőfoglalásokba kezdett. Erdélyben nem volt egyértelműen elhatárolva, hogy milyen területet használ a jobbágy, és melyet a földbirtokos nemes. Mozgolódásokban a felhalmozódott jobbágyi sérelmek és dű mellett szerepet játszottak azok a román ifjak, agitátorok, más néven buzdítók, akik nyíltan vagy suttogva azt terjesztették, hogy az erdélyi jobbágyokat is felszabadította a császár, csak a földbirtokosok kérésére az előjárók eltitkolják a császári rendelet kihirdetését. A helyzetet még súlyosbította, hogy a jobbágyok nagy része, több mint a kétharmada román volt. A nemeseket meg mindenki a magyarokkal azonosította. Felkelés és polgárháború fenyegette Erdélyt, és Bécsnek nem állott érdekében siettetni a feszültség feloldását. Az utolsó erdély rendi országgyűlés. Az erdélyi és a partiumi konzervatív nemességet nem volt könnyű meggyőzni arról, hogy ne ellenezzék a jobbágy felszabadítást, mert a helyzet társadalmi és nemzeti robbanással fenyeget. Wesselényi Miklós kormánybiztosként, liberális nemesség vezéreként arra is felhívja az ingadozók, késlekedők figyelmét, hogy a nemesség nem szabadítja fel önszántából a jobbágyait. Akkor azok az osztrák kormánytól kapják majd a szabadságot, akkor neki lesznek ezzel lekötelezve. Az Erdélyi Országgyűlés összehívását már márciusban javasolják, de az udvar késleltető magatartása miatt csak május végére hívhatták össze. Így is Teleki gubernátor hamarabb hirdette ki, mint az összehívást jóváhagyó császári megerősítés megérkezett. Az országgyűlés május 29-én kezdte munkálatait, de már napokkal előtte a küldöttek egyeztető tárgyalásokat folytattak. Így a balázsfalvi román küldöttség is támogatta az unió megszavazását. Azt is törvényben fogadják, hogy, idézem, Erdélynek minden lakosa, nemzet, nyelv, születés és bevett vallások közti különbség nélkül úgy lesz tekinthető, mint egyenlő jogokkal bíró és egyenlő kötelezettségek alatt álló szabad polgára a nagy magyar honnak. Idézet vége. Az országgyűlés összetételében a választott és az uralkodó által meghívott képviselőkkel együtt legtöbb volt a magyar és székely képviselő, és meghívott együtt, jóval kevesebb 100 és alig néhány román. Az országgyűlés hangulatára jellemző, hogy Puchner tábornok, mint királyi biztos is magyarul szólt hozzá a megnyitón, és tolmácsolta az uralkodó üdvözletét. Ugyanez a Puchner előző nap a 100 küldötteknek
akik között sokan voltak, kik az uniót ellenezték, azt tanácsolta, hogy fogadják el az egyesülést, mert az unió a dinasztia, ez az unió és a dinasztia érdeke. Így akkor a 100 küldöttek az unió iránt kötelezték el magukat, bár megválasztásukkor kapott küldött utasításaik az unió elutasítására kötelezték őket. Wesselényi támogató felszólítása után az országgyűlés ellenszavazat nélkül elfogadta az uniótörvényt, amely Erdélynek Magyarországgal való egyesülése mellett kimondta, hogy a már szentesített vallási és jogegyenlőséget kimondó magyar törvény hatályát Erdélyre is kiterjesztik. A továbbiakban megválasztották Erdélyt a Magyar Országgyűlésben képviselőket, akik közé szászok és románok is kerültek. A további megszavazott törvények közül a jobbágyfelszabadítást kimondó volt a legjelentősebb, amelynek előkészítésében, előterjesztésében és elfogadtatásában ismét Wesselényinek volt döntő szerepe. Voltak, akik halogatták volna, de Wesselényi fontosnak tartotta, hogy ezt minél hamarabb megszavazzák és érvénybe léptessék. Ellenszavazat nélkül fogadták el ezt is. Részlet a törvényből. Idézem. Az úrbériségen eddig feküdt szolgálat, robot, dézsma és pénzbeli fizetések e törvény által eltöröltetnek. Idézet vége. Azt is törvénybe fogadták, hogy a volt jobbágyok és a zsellérek által eddig használt földek a tulajdonukba mennek át. Ennek megvalósítása nem volt éppen könnyű a tisztázatlan használati jog miatt, de a törvény megteremtette a lehetőséget a nagyszámú paraszti, tulajdonosi réteg fejlődésére. Külön törvényben mondták ki a vallási felekezeti egyenlőséget. Idézet. E hazában törvényesen bévett minden vallás felekezetek, melyek közé a nem egyesült görög szertartásúak is értenek, nemzetkülönbség nélkül teljes és tökéletes jogegyenlőséggel bírnak, mind a vallásgyakorlati, mint a politikai igény tekintetében. Idézet vége. Az erdélyi országgyűlés e törvényeknél többet nem tudott nyújtani. Nem is volt rá példa sehol Európában. 1848. június 18-át tűzték ki a jobbágyfelszabadítás életbe léptetésére, az erdélyi kormányzat hivatalnokai sorra járták a településeket és hirdették ki a törvényt. A jobbágyság sok helyen emlékezetesen megünnepelte a napot. Volt olyan nemes is, mint például az udvarhelyszéki liberális ifjabb Bethlen János, lakomát adott volt jobbágyai tiszteletére, sőt, maga is az asztalhoz ült velük, ezzel is jelezve, hogy saját magával egyenlőnek tekinti őket. Ennek dacára mindemellett megjelentek az első ellenségeskedések és fegyveres megmozdulások. Miközben az országgyűlés megszavazta az uniót és a jobbágyfelszabadítást, Erdély románok lakta vidékein, elmérgesedett a helyzet. Beértek a korábbi úszítások és bújtogatások keserű gyümölcsei. A Küküllőnek a Marosba ömlése közelében található Mihálcfalva határában történt az első fegyveres összetűzés, ahol román jobbágyok és a földbirtokos grófi család közötti területi vitát kivizsgáló hatóságokat megtámadták a felizgatott és felfegyverzett falusiak. A vizsgálóbizottság védelmére szolgáló határőrök tüzet nyitottak a támadókra.
és egy tucat román meghalt. Az első összetűzés felnagyított hírére, s rémhírek hatására a románok körében megkezdődött a fegyverkezés. Készülődés, hogy megbosszulják a Mihálcfalvi esetet. A szervezésben Ábrám Janku, akkori magyar nevén Ábrám János, ki korábban Marosvásárhelyen volt ügyvédgyakornok, tehát Ábrám Janku mócvidéki szülőföldjén fegyverkezésre szólított fel, és Topán falvára fegyveres népgyűlést hívott össze, majd 3 nap múlva ő maga mondta ki az összegyűlt fegyveres gyülekezet feloszlatását. Nem minden román viselkedett nyilvánvalóan radikálisan. Míg a szebeni székhelyi Román Nemzeti Bizottság tagjai között is voltak mérsékeltebbek, akik nem csak a császárral szemben maradtak hülyek, lojálisak, hanem az erdélyi kormányzattal is. Június elején több szebeni román hivatalnok levélben fordult Teleki kormányzóhoz, amelyben figyelmeztetik, hogy az eddigi összetűzéseknek és engedetlenségek felbujtóira és a további veszedelmekre. Idézem. Ezen eseményeket, noha mi jól tudjuk, hogy nem kormányi rendeletek, hanem rend- és törvényellenes kicsapongások eredményei, és az unió ellenesek ezen ürügyet az olá nép kedélye felizgatására felhasználván mi legnagyobb aggodalomban vagyunk, hogy azon néhány szászok által elcsábított bújtogatók, kik a tudatlan olá nép előtt maguknak tekintélyt és hitelt tudtak szerezni, s kik Balázsfalván is a népnek kényük szerint vezetői voltak, képesek lesznek a miveletlen szegény népséget mozgásba hozni, és talán kitörésre is bírni, mely esetben szeretett honunk lágba borulna, s néhány éretlen ifjakért szenvedve az egész nemzet lakolna az ártatlan úgy, mint a bűnös. Idézet vége. Sajnos az aggodalmaskodóknak igazuk lett. Rövidesen lángba borult Erdély. Lássuk most, hogy milyen is volt a Erdély az unió után. Az egyesülésnek mindkét oldaláról, Magyarország és Erdély részről való kimondása után a batthyáni kormány ideiglenes jelleggel megtartotta az ügyek vitelére a guberniumot, s föléje királyi biztost nevezett ki. A biztos, Vay Miklós, nem volt eléggé ismerője az erdélyi viszonyoknak, amelyek etnikailag, vallásilag, közigazgatásailag, társadalmilag és jogilag is különböztek a magyarországiaktól. Azon kívül Vay bízott az erdélyi hadsereg főparancsnokságában is, nem tudva, hogy Puckner tábornok inkább Bécsre hallgat. Mivel Erdély Magyarországtól függött az unió révén, de Bécstől is az uralkodó, a katonai parancsnokság és a hagyományok révén, az unióval elégedetlen szászok és románok inkább Bécsre tekintettek, és onnan kaptak biztatást. Először bulkortan, majd egyre nyíltabban. 1848. szeptemberére egész Erdélyben robbanásig feszült a helyzet. Egyrészt a földkérés miatt. Ugyanis a felszabadított jobbágyok és földbirtokos volt nemesek közti birtokmegosztás késlelkedése miatt legfőképp. Másrészt a katonai kérdés tisztázatlansága miatt az osztrák hadsereg erdélyi egységei és határőr ezredek megmaradtak Bécs parancsnoksága alatt. Az udvar ennek a katonai erőnek szánta azt a szerepet Erdélyben, mint Jellasicsnak Magyarországon. Ráadásul
amikor szeptemberben Erdélyben is megindult a magyar kormány rendeletére a honvéd seregbe való toborzás, hadkötelesek összeírása, akkor a nép körében elterjesztették a hírt, hogy úgymond az urak a császár ellen akarják vinni. A felállítandó hadsereget. Márpedig a császár a nép, különösen a román többség szemében úgy nevezett jó. Ő hozta a felszabadulásokat is. Tehát, hogyha összefoglaljuk ezt a részt, akkor tisztán láthatjuk, hogy Erdély országgyűlése is kimondta az uniót. Ellenkező esetben úgy lehetett volna tekinteni, hogy Magyarország bekebelezte Erdélyt. Ezt a pillanat hatása alatt, vagy taktikai okból a szász és a román képviselők is támogatták. Közben megkezdődött a román nemzeti szervezkedés, amely mindinkább az engedetlenség, majd a fegyveres felkelés, úgynevezett ellenforradalom irányába torlódott el. Az átmeneti időszakban Erdély közigazgatása mind jobban kicsúszott. Főkormány, szék és királyi biztos, meg a megyei hatóságok ellenőrzése alól. Tehát ez volt a második rész, az erdélyi forradalom és szabadságharc idején címszó alatt. A következő részben ennek folytatásával fogok foglalkozni, úgyhogy várlak a következő videóra is, és most elköszönök tőletek. Sziasztok! Köszönöm!